mondtad Szélt az Évának, hogy féloltás anyukát? Ahhoz hát hülye buzi fél. Anyával! Figyelj, Józsi, nem lesz behozva a fa, csak annyi, ami egy napra elfogy. Mert nem fogok vágni. Ha akartok, hogy melegedjetek a gizigényben, akkor mindenki kimegy, azt vág annyi fát. Szétsad a kulcsot, hogy ne tudjanak bemenni. Azt kéne, adom. Vagy az lesz. Jó pofán kő. Amikor meg elesett az ajtó, bazd meg én raktam fel az Olikával, alig, hogy fölrögt az ajtó. Ott van, nézem, hogy nincs a fa. Ha nem gondoljátok majd, hogy én hülye, nőlékem ragadt, Jaci jött reggel, azért Jaci még nem esett az ajtóban. Oda volt támasztva az ajtó. Éveken állt, hogy a Azt el volt nő, bazd. Akkor még oda volt. De akkor én támasztottam oda. De hát jöttél este körül nézre, mert jöttek betörni. Nem néztek? Fogtam én. Na, Nézem, hogy az a kapu is nyitva. Nem ám ezért is a füzetés fölveszed, bazd. Nem magyarázzál, bazd meg, mert mindig fél nyolc előtt itt vagyok, ott ő ne dzsubáljál, bazd meg. 8 óráig itt várt a mámai. Tényleg itt van, én látom a buszról mindjárt. Mi a jó kurva nénikének jössz születem fél 8-kor, mikor 8 Mert elviszem az újságot, hogy ne vigyék el, azért. Tényleg itt van, én minden reggel látom. hallod? Itt van tényleg. Ez így van, Jóci, tényleg itt van. Meg bazd meg, ha jönnének betörni fél Mert nyolckor. a Zoli is benyitja a tanyára, mindig itt vagyok fél 8-kor. Nem lenne újság akkor. Hát nem már. Ó, Istenem. És most is a múltkor is ezt szól nekem, hogy a műsorok el vannak veszve. Ugyebár kiviszi el a drága látos senkát, nem fogja elvinni az újságot, mert Hát így a műsor, a műholdas adó. Hazatörni kell picsáját a 24 Biztos. Én nem tudom. Műholdas navigációt. így. Fél 8-kor, mindig már 7 órakor, fél 8-kor, fél 8 előtt is, szerdán is volt a hó. Szerdán is volt a hó, mert itt voltam, mert szétértem. Ne kiabálj! De még nem pofázzál, bazd azért szedjubálod, te hordod be a fát, meg elküldeled. De a szereti. Az anyád picsája! Neked a jó kurva anyád, az, aki mi megszűnt. Mikor oldjátok be a fát, bazd, mi mindent az elfogálok. Én azt is Megszoppanom most a... mit haza is várt a cégeket. Ki fog baszni az égét? Vigyázz, be akar akasztani, vigyázz! Na, ne vegyenek el, üljél le a picsába, azt hagyjál békén. Józsi! Mondom, üljél le! Ne vegyenek el, üljél le, azt hagyjál békén. Nem osztjuk magukat, azt kimész a picsába. Na, hagyjál békén. Na, hagyjál békén, jó? Fejtsél el! Én baszlak pofán, csak szólj vissza. Ne kezd ezért Na de Józsi, te barátod. Nem érdekel, mert nem is egyszer semmiképpen szittan. Ne járjon a szám. Tényleg álljál le te is, mert a telefonon szétbaszom te neked is. Na! Nem érted? Álljál le! Senki nem fényképezzen! Mindenki, aki ne jön melegednek, dozzon, mert fát meg szenek! Na hát akkor! Igaza van neki, tedd el a telefont, te Mert én csinálok mindent megint! Hiába vagy rendőr, bazd meg, tedd el a telefon. Tedd el a telefont, bazza, ne szólok hozzá gráza. Hétfőn mehetsz vásokat venni, haver. Majd összebaszom neki, azt hiszem. Azt hiszem, jó, itt vagyok. Mondom, ne idegesítsetek fel, mert bazzak, többet nem jövök. Ott akkor nézhettek. Akar itt is. Biztos. Tinke is meg nem magyarázom, mert mindig behozza a fát, mert... Hát itt is oda, én láttam, hogy oda is. Furcsa szatyóra hordod. Nem haza innen. Majd el is megyek, aztán takarítótól jöhet a Bizikének takarítani, meg behozni a szemét. Nem lehet a Cinke összetakarítani azt. Takarítson össze neki az, aki akar. Kipókhálózó, Barátnője. kipókhálózó, bizikélni szépen. Nem is van munka. Hagyd, ne idegeskedjél, hagyd a picsát. Nem. Csak ezt nem szeretem, amikor valaki mindig bepufázik, hogy így meg úgy. Anyámat a szádon kelted, még egyszer elvágom a De nyakadat. meg ne baszogasd akkor. Így van. Ennyi. De akkor sem szittom az Akkor anyját. sem, bazd meg, Figyelj, anyját meghalt az picsáját. anyám, ne De te szidjon. meg az anyja picsáját szitted. Na és az jó? Más, de nem, mégsem. Miért más? Te meg behozod a fát, aztán nézzék, tüzeltek meg, Mondjad azt neki. melegítek. Faszát, az kész. Meg melegedtek itt. De egyik sem volt be fát, meg nem vár. Na hát akkor a Gizikének hiába vagy azt mondja, nem érdekel. Tedd le a telefon, mert mondtam, hogy szétbaszol a fejemet neked is. És a láz legyen. Akinek még nem tetszik, akkor elmegy szépen haza, azt melegedsz. Csönd! Mert én nem fogok mindig dolgozni. Látok. Igaz. Folyamatosan. Gyufa meg csak honfossorokra! Gyufa! Ne várjak a picsámat, itt van mi. Itt benne van mindenki.
Miért? Csak nézegetem. Nem érdekel, széttöröm! Jani, tedd el, tényleg szép. Na, el van téve. Széttöröm, figyeld meg! Geciben már csak... Mindjárt ezt kötöröd szal. Mondom, széttöröm! Évike, félmegyek.